Nagy szeretettel köszöntök ismét mindenkit, és a mai témánk a saját prezentációd. Welcome back everyone to this video series, and today's topic is going to be your own presentation. Ugye nem szeretnék semmilyen félreértést, tehát nem arról beszélek, hogy egy előadást kellene tartanod, hanem arról a prezentációról beszélek, amikor az új jelölteddel leülsz és megmutatod neki ezt a lehetőséget. I don't want to be misunderstood. I'm not telling you that you have to keep a presentation. What I'm going to talk about is when you sit down with your new prospect and you present your business opportunity. Ugye a network marketing üzletben, a network marketing iparágban vannak nagyon jól működő bevált sémák. In the network marketing business, there are many well-working schemes. Ugye, ami úgy néz ki, hogy beszélj a cégről, beszélj a termékekről, beszélj a marketing tervről. Which usually goes like this. You talk about the company, you talk about the products, and you talk about the marketing plan. Majdnem mindenki ezeket a sémákat használja, és azt kell, hogy mondjam, hogy a nagy számok törvénye alapján ezek működnek is. Almost everyone is working with these schemes, and I have to tell you that based on the law of big numbers, this works. Viszont ma másról fogok beszélni, mivel én úgy gondolom a saját tapasztalatom alapján, hogy ma már van ennél hatékonyabb módszer is. But today I'm going to talk about something else because based on my own experience, I tell you that other things can work too. Ugye képzeljük el a szituációt, itt vagy ebben az üzletben, teljes meggyőződéseddel, és tudod azt, hogy ez a legfantasztikusabb lehetőség, de vajon meg tudod ezt mutatni? So imagine this situation. You are here in this business. You are convinced. You know that this is the best opportunity. But can you show it? Ugye talán az egyik legdemotiválóbb érzés az, amikor ugye beszélünk valakinek erről a lehetőségről, mi tudjuk azt, hogy ez a legjobb lehetőség, és talán neki is ez a legjobb, viszont nem érti. One of the least motivating situations is when you know that this is the best opportunity and you know that it could be the best opportunity also for the person you are talking to, but you just can't make him or her understand it. Tehát nem elég az, hogy mi tudjuk azt, hogy ez a legjobb lehetőség, ezt meg is kell mutatni, meg is kell értetni a jelöltünkkel. So it's not enough to know that this is the best opportunity. It's also important to show it, to make it understand to the other person. Ugye sokan tévedésben vannak, azt gondolom, hogy mit kell elmondani egy első alkalommal. Many people are mistaken about what to tell during the first meeting. Ugye beszéltem már róla az előző videókban, hogy az én tervékem az, hogy az illető az első találkozó végére el tudja képzelni azt, hogy ezt ő is meg tudja csinálni. As I told you in my previous video, my product is making the other person understand, imagine that he or she can do it too. Tehát, hogyha megvan a terméked, amit árulsz, akkor össze kell állítanod a saját prezentációdat. Once you have the product that you are selling, you have to prepare your own presentation. Tehát például ugye én azt árulom, hogy te is meg tudod csinálni, és ez lesz a fókuszpontjában az előadásomnak, a prezentációmnak. For example, what I'm selling is that you can do it too, and this is the point I'm going to focus on during my presentation. Én személyesen nem szeretek semmilyen segédanyagot használni, azt szeretem, hogyha az illető rám fókuszál. Personally, I don't like using any kind of supportive material. What I like is that my prospect is focused only on me. Tehát amikor elkezdtem ezt az üzletet építeni, akkor először fogtam egy A4-es papírt, és leírtam azt, hogy én mit szeretnék mondani az új jelöltemnek. So when I started, what I did was taking a piece of white sheet paper and I wrote down everything I wanted to tell my prospects. Ugye két kritériuma volt ennek a prezentációnak. Egyrészt az, hogy a célomra fókuszáljon, hogy ő meg tudja csinálni. There were only two criteria about my presentation. First, I wanted to make him understand that he can do it too. A másik pedig, hogy
egy A4-es papíron el kell férnie a mondani valónak. Also, it was important for me that what I wanted to say had to fit in this one sheet of paper. Okay. Nézzük lépésről lépésre, hogy miről kell szólnia az első prezentációdnak. So let's see step by step what your first presentation has to be about. Ugye, először is tudnod kell azt, hogy miben vagy hiteles. All right, you have to know what you are authentic in. Rengeteg ilyen hibát láttam a network marketingben, hogy valaki elmegy egy kétnapos alapképzésre, és amikor ott végzett, akkor rögtön már azt gondolja, hogy ő üzletember, azt gondolja, hogy ő már orvos, és mindenben hiteles. A mistake I've seen many times in the network marketing business is that one person participates at a 2 days convention about the business, and the next day he thinks that he is already a businessman or a doctor. Úgyhogy nem szeretném, hogyha megijednél, mert egy nagyon jó hírem van, amiben mindenki hiteles, az a saját története. But don't be frightened, I have a very good news for you. There is something that everyone can be authentic about, and it is your own story. Tehát biztosítatlak benne, hogy a te történeted is nagyon érdekes nagyon sokak számára. I can assure you that your personal story can be very interesting for someone else. És természetesen a saját történetedben hiteles lehetsz, hiszen ez a te saját valós történeted. And obviously, you will be very authentic about your own story because this is your very own personal story. Tehát javaslom, hogy azzal kezd, hogy te miért kezdtél el ezzel a lehetőséggel foglalkozni. So I suggest that you start by saying why you started to do this business. Ja, amikor én csatlakoztam a DXN-hez, akkor itt Európában semmi nem volt. When I joined DXN in Europe, we had nothing about the business. Ugye, nem volt termék, nem volt semmiféle támogatás, tehát nyomtatott anyagok tekintetében. We had no products, we didn't have any supportive material. Ugye, tehát amire tudtam hivatkozni, az a saját miértem, a saját történetem. The only thing I could use was my own why, my own story. Ugye, neked is van egy történeted. És ugye azt szokták mondani, hogy a network marketing az igazából egy ilyen történetmesélő üzlet. You have a story too, and there's a saying that network marketing is a storytelling business. Úgyhogy bátran vedd elő a saját igaz történeted, és mondd el azt a jelöltednek, hogy te miért kezdtél ezzel foglalkozni. So take your own story and tell your prospect why you started to do this business. Jó, ezt nem kell úgymond kozmetikázni, nem kell kifényesíteni, a saját igaz történetet mondd el. You don't have to change it or make it look more attractive. Just tell your own story. Ugye nem árt, hogyha beszélsz arról egy kicsit, hogy ki vagy te. It's good that you talk about who you are. Igen, ez akkor is fontos, hogyha egy olyan emberrel beszélsz, aki már ismer téged. It is important even if you talk to someone you already know. Hiszen valószínűleg erről az oldaladról nem ismer téged. Nem ismer arról, hogy te akarsz valami többet. Because this is a new side of you. The other person didn't know this side of you. You wanting something more. Nem ismer arról az oldaladról, hogy te ilyen üzletekkel foglalkozol. He doesn't know that you are in this kind of business. Oké? Tehát nagyon hasznos az, hogyha megosztad magadról néhány információt, ami kapcsolódik-e ahhoz, hogy te miért kezdtél el ezzel az üzlettel foglalkozni. So it is important that you share information about yourself that would highlight why you started to do this business opportunity. Ez ugye azért nagyon fontos, hogy az illető bele tudja képzelni magát a szituációba, sokkal jobban magáévá tudja tenni az egész prezentációt. It is important because this way your prospect can imagine himself in your situation and can feel the presentation as his own. Okay. A következő, amiről beszélned kell, hogy miért döntöttél a network marketing mellett. The next thing you have to talk about is why you choose multi-level marketing business. Én szándékosan nem akarok most a szádba adni ilyen példamondatokat.
I don't want to give you sentences already built up. Mert ugye ez ennek a saját szavaidnak kell lennie, a saját meggyőződésednek kell lennie. Because these have to be your own words, your very own conviction. Ezért ugye nagyon fontos, hogy te is elővedd azt a bizonyos papírt, és próbáld leírni, és nyilvánvalóan ez elsőre nem biztos, hogy sikerülni fog, de dolgoznod kell rajta. And this is why it is important that you take this white sheet of paper and write down your reasons. Maybe it won't go well the first time you start writing. You have to work on it. Tehát ez azért lényeges, hogy az illető érezze, hogy nem egy ilyen prospektus felolvasó robottal ül szembe, hanem egy húsvér emberrel. It is important because this way your prospect will feel like won't feel like talking to a robot, but talking to a real person. Okay? Tehát fogalmazd meg magadnak, hogy te miért döntöttél az MLM üzleti modell mellett, és ezt oszd meg másokkal. So write down your reasons why you decided to work with the network marketing business, and then share this information with others. Ugye nagyon lényeges, hogy tanuljunk a saját hibáinkból, és egyre hatékonyabbak legyünk a munkánk során. It is important that we learn from our mistakes, so we become more efficient during our work. Ezért is nagyon lényeges, hogy leírd, és az alapján építsd az üzleted, ahogy leírtad. This is why writing down is really important, so then you build your business based on what you have written down. És természetesen a tapasztalataid alapján ezt az egy A4-es oldalnyi szöveget, ezt mindig majd tudod korrigálni, és el fogsz érni a legoptimálisabb verzióhoz. And of course, based on your experience, you will correct many things that you have written down in this one sheet of paper. And then by time, you will arrive to the optimal version of your presentation. Ugye a következő, hogy miért a DXN mellett döntöttél. Next step is why did you choose DXN? Ugye ezt nagyon határozottan, tisztán látnod kell. You have to know it very clearly. És cégbemutató helyett sokkal hatékonyabb, hogyha erről beszélsz. And instead of presenting the company, it is more important that you talk about your reasons. Nem kell mindent elmondanod a cégről, elég csak a legfontosabb dolgokat, hogy te miért döntöttél a DXN mellett. You don't have to tell everything about the company. It is enough to tell the most important things that made you choose this company. Ugye? Itt saját magadról beszéltél eddig, a saját érzéseidről, a saját gondolataidról, a saját döntésedről. Until now you have only talked about your very own feelings, your very own decisions, your reasons. Ugye? Tehát nem kell aggódnod az miatt, hogy hiteles vagy-e vagy nem, mert ezekben maximálisan hiteles lehetsz. So you don't have to worry about being authentic because you are authentic about these things. Ugye, lehet, hogy voltál már network marketinges előadáson előtte is, és általában ezek az előadások, illetve nagyon sok ilyen személyes találkozó is kizárólag arról szól, hogy az illető arról beszél, hogy neked miért jó ez a lehetőség. Maybe you have already participated at MLM meetings or personal presentations before, and if you have noticed, most of them talk about why this is the best opportunity for you. Ezért úgy érezheted magad, hogy egy ilyen nyomás alatt vagy. So you feel like you are under pressure during that meeting. Hiszen ugye megmondják neked, hogy neked mi a jó, és ezt így illene gondolnod. Because you are being told what is good for you and why you should think like that. Én pontosan ennek az ellenkezőjét csinálom. I'm doing the very contrary of this. Én azt szoktam mondani, hogy én arról tudok beszélni, hogy nekem miért jó ez a lehetőség. As I usually say, I can only tell you why this is the opportunity for me. És lehet, hogy lesznek kapcsolódási pontok. Lehet, hogy lesznek olyan pontok, amiben az illető is azt gondolja, hogy hát ez nála is így működhetne. And maybe we will have something in common. Maybe in some parts my prospect will think like, this is true for me too. És az illető nem fogja magát nyomás alatt érezni, egy sokkal kellemesebb hangulatú beszélgetés fog történni. But my prospect won't feel under pressure and our conversation will be very nice. Ugye, van még egy dolog, amiben abszolút mértékben hiteles lehet.
Here is another thing that you can be very authentic about. Az, hogy mi a te víziód ezzel a lehetőséggel kapcsolatban. And this is your vision. What is your vision about this opportunity? Ugye? Az én vízióm az nagyon egyszerű volt. My vision was very simple. Az emberek nagyon nagy többsége kávézik. Most people drink coffee. Mindenki ismer kávézó embereket. Everyone knows someone that drinks coffee. Tehát ez egy fantasztikus lehetőség, hogy van egy megoldásunk, van egy termék ajánlatunk ezeknek az embereknek. So this is fantastic. We have an offer for these people. És ezt mindenki meg tudja csinálni. And everyone can do it. Mert mindenki tud arról beszélni, hogy a kávé finom. Because everyone can talk about how good coffee is. Mindenki tud arról beszélni, hogy milyen hatással volt rá ez a kávé. Everyone can describe the effect that the coffee had on him or her. És mindenki ismer rengeteg olyan embert, aki kávézik. And everyone knows a lot of people who drinks coffee. Ugye, mielőtt elkezdtem a network marketing üzlettel foglalkozni, nagyon alaposan áttanulmányoztam ezt az iparágat. Before I started to dive into this business, I studied the network marketing industry. És azt láttam, hogy az egyik legkritikusabb pont az, és itt már elbukik az emberek többsége, amikor a szponzor a következőt mondja. And I noticed a very critical point where most people fail, and it is when the sponsor says, Ugye, a szponzor azt mondja, az első lépés, készíts egy névlistát. when the sponsor says, first step, make a list of names. Írd föl mindenkit erre a listára, akit meg fogunk keresni ebben az ajánlattal. Write down the name of everyone you are going to contact about this opportunity. És az emberek többségének itt az MLM-es karrierje be is fejeződik. And most people finish here their multi-level marketing career. Ugyanis frusztrált az miatt, hogy kiket is írjon fel erre a listára. Because they feel frustrated about who should I write down on this list. Amikor megláttam a DXN lehetőséget, akkor az egyik első érzésem az volt, hogy hát ez fantasztikus, hát itt nem kell listát írni. When I saw the DXN business opportunity, I told myself, this is fantastic. I don't have to write a list of names. Nem kell azt a hagyományos MLM-es listát írni. I don't have to write that usual traditional multi-level marketing kind of list. Azt szoktam mondani a jelölteimnek, hogyha azon gondolkozol, hogy ez a lehetőség jó-e vagy sem, I usually tell my prospect, if you are wondering if this opportunity is good or bad, próbálj készíteni egy listát. try to make a list. Egyetlen egy kikötés van listával, olyan embereket ír fel erre a listára, akikről tudod, hogy kávéznak. Try to make a list, and there's just one criteria of the names. Write down the names of those who drink coffee. Egyetlen egy dolgot tudok neked garantálni, mégpedig ez az, hogy nem tudod befejezni ezt a listát. The only thing I can assure you is that you won't be able to finish this list. Hiszen igazából a piac, ami kapcsolódik hozzád, az megszámlálhatatlan. Because honestly, the market that we are going to work with is immense. Tehát, hogy komolyan veszed, akkor tényleg nem tudod befejezni a kávéfogyasztó ismerőseidnek a listáját. If you really start writing down the names of the people you know who drink coffee, this list is, you won't be able to finish it, so many you have. Tehát van egy termék, ami egy valós piaci igényt elégít ki, So we have a product that serves a real need on the market. és a piac pedig óriási. And the market is huge. És mindenki tudja csinálni, aki akarja. And everyone can do it if he or she really wants to do it. Tehát ez volt az én nagyon egyszerű vízióm. And this was my very simple vision. És ebben nem lehet belekötni. Ez így van, ez egy tény. And this is a fact. There is nothing to argue about. Okay? Tehát erre a tematikára, erre a módszerre építettem fel úgymond a prezentációmat. So I built up my presentation with this method. Látjátok, hogy semmi speciális nincsen benne. As you can see, there is nothing special about it.
Ugyanis, hogyha túl formális vagy, ha túl profi vagy, annak van egy nagyon nagy veszélyforrása. Because if you are being too professional, too formal, there is a risk. Ugye? Képzeld el, hogy mindent megtanulsz a cégről, mindent megtanulsz a termékekről, mindent megtanulsz a marketing tervről, és ezt prezentálod az első alkalommal. Imagine that you learn everything about the company, everything about the product, everything about the marketing plan, and you present all this information the very first time. És ugye az illető azt gondolja, hogy oké, ez mind nagyon szép, de hát én ezt nem tudnám csinálni. Your prospect is going to think, okay, this is all very beautiful, but I'm just not able to do it like that. De mindenki tud beszélni a saját sztoriáról. But everyone can talk about his very own story, Mindenki tud beszélni a gondolatairól, a víziójáról. about his very own vision, about the way he thinks. Tehát, és ezzel el tudja képzelni azt, hogy igen, én is meg tudom csinálni. And this is going to have the prospect imagine that, yes, I can do it too. Ugye? Nagyon fontos tudnod azt, hogy mit gondol a jelölted. It is very important that you know what your new prospect is thinking. Honnan tudhatod ezt? How can you know it? Ugye ehhez gyakorlás kell, tapasztalat kell. You need experience, you need to practice. Minden alkalommal, amikor beszélek egy új jelölttel, és ez a mai napig így van, Every single time that I talk to a new prospect, and it is like that until today, minden alkalommal a beszélgetés után megállok egy kicsit, és adok magamnak időt, hogy átgondoljam, hogy mi történt. every time after the conversation, I give myself time to think back what happened during our conversation. Ugye, megnézem, hogy hogyan tudnám fejleszteni a prezentációmat. I try to analyze what I should do better in my presentation. Megnézem azt, hogy hol követtem el hibákat esetleg. I take a look at where maybe I made mistakes. És a legfontosabb, hogy megvizsgálom azt, hogy mit tanulhatok ebből a beszélgetésből a jelölt oldaláról. And most importantly, I try to see what I can learn from this conversation from the prospect's side. Ugye a legrosszabb prezentáció az, amikor leülsz valakivel, elmondod, amit szeretnél, és ő pedig csak bólogat. The worst kind of conversation is when you sit down with someone, you say everything you have to say, and the other people is just saying yes with his head. Ugye? Tehát nem tesz föl kérdéseket, nem fogalmaz meg kifogásokat. He's not making any questions, not making any objections. Ugye? Nagyon fontos, hogy éreznie kell azt, hogy ő most mit gondol. You have to feel what the other person is thinking. Oké? Tehát tudja, érezze azt, hogy te az ő oldalán is vagy egy kicsit ebben a szituációban. The prospect has to feel that you are also on his side during the conversation. Mondok erre egy nagyon, nagyon egyszerű példát. I'm going to give you a very simple example. Tehát elmondtad a miértedet, elmondtad a vízióidat, You have talked about your why, you have talked about your vision, és ugye most kéne valamit csinálni. and now you should do something. És az illetőnek nincs semmi kifogása. And your prospect has no objections. Oké, tehát elmondhatod neki azt, hogy valószínűleg tudom, hogy mire gondolsz. So you can tell your prospect, I know what you are thinking. Azon gondolkozol, hogy te képes lennél ezt megcsinálni. You're thinking if you are able to do it. Vagy azon gondolkozol, hogy hát ez nem egy új átverés. Or maybe you're just thinking, is it a new kind of scam? Ugye, tehát fontos, hogy lássa, hogy nem egy ilyen prezentáló robot vagy, hanem valóban beszélgetni szeretnél vele. So it is important that your prospect feels that you are not just a robot in presentation mode, but you are a real person. És ezért azt gondolom, hogy a leghatékonyabb technika ez az úgynevezett megelőző kifogáskezelés. This is why I think that the best working technique is what I call preventing objection handling. Ugye, hogyha gyakran tárgyalsz, sok új embernek, sok új jelöltnek mutatod meg az üzletet, akkor nagyon sok kifogással fogsz találkozni. If you have many meetings, you meet many new people, you will meet many objections. És ugye
Azt fogod látni, hogy vannak ilyen tipikus kifogások, amik az emberek többségének a fejébe megfordulnak. And you will notice that there are many typical objections that many people have in their head. Nyilvánvaló, hogyha valaki fölvet egy kifogást, és te ezt megválaszolod, akkor rendben van. Obviously, if someone shares his or her objection with you and you can answer, then it is all right. Ugye a legrosszabb az, amikor az illető nem fogalmazza meg a kifogását, és ezért nem is tudod megválaszolni. But the worst case is when the other person is not telling you his objections, so you cannot handle it. Ezért nekem ez a kedvenc részem a tárgyalás során. This is why this is my favorite part of the meetings. Okay? Tehát tudom, hogy mire gondol, ezért helyette elmondom a kifogásokat. I know what the other one has in his head, so I'm going to handle these objections in a preventive way. Ugye? A legcsodálatosabb az, hogy nekem nem kell félni a kifogásoktól, mert tudom, hogy ez egy jó üzlet. The wonderful thing is that you don't have to be afraid of the objections because you know that this is a good business. Ugye? Nézzünk egy konkrét példát. Let's see an example. Ugye azt mondom az illetőnek, hogy hát tudom, valószínűleg most arra gondolsz, hogy te nem vagy ilyen értékesítő típusú ember. You can tell your prospect, I know what you are thinking. You are thinking that you are not that kind of salesperson. Tehát te nem vagy alkalmas egy ilyen jellegű feladatra. So you are not able to do this kind of job. És ezt szoktam mondani, hogy hát figyelj, én is ezt gondoltam magamról. You know what, I was thinking the same way about myself. De rájöttem, hogy imádom ezt a kávét, és ezt emelem lehetőség nélkül is elmondanám másoknak. But I realized that I adore this coffee, and I would talk about to other people even without the business opportunity. És mivel ez egy valós network marketing lehetőség, ezért azt kell, hogy mondjam, hogy mi nem az eladási üzletben vagyunk, hanem az információ megosztó üzletben. And since we are in a real network marketing business, we are not in the sharing information. This is the sharing of information kind of business. Tehát az, amit csinálok, az egyszerűen arról szól, hogy elégedett vagyok valamivel, hiszek valamiben, és ezt egyszerűen megosztom másokkal. So what I do is that I'm satisfied with something, I believe in something, and I'm sharing it with other people. Senkit nem akarok meggyőzni. I don't want to convince anyone. Egyszerűen elmondom azt, hogy én miben hiszek. I'm just simply telling them what I believe in. Ugye? Az egyik ilyen pont például az ár. One of these topics is usually the price. Tehát nagyon gyakran ki szoktam mondani a jelöltem helyett, hogy ez a termék többe kerül. Very often it is me instead of my prospect who says this product is more expensive. Tehát, hogyha az illető a fejébe azt gondolja, hogy drága, és nem fogalmazza meg ezt a kifogást, és úgy megy haza, akkor utána én már nem tudom kezelni ezt a ki nem mondott kifogást. Because if my prospect has in his mind that this product is expensive, but he is not telling me that he's thinking this, and then he goes home without telling me this objection, I cannot handle it after. Tehát elmondhatom neki azt, hogy lehet, hogy te most azt gondolod, hogy ez a termék drága. So I can say, I know you are thinking now that this product is expensive. Nekem is volt egy ilyen érzésem. I had the same feeling. De miután megtapasztaltam ennek a terméknek az előnyét, utána azt gondoltam, hogy ez a termék inkább olcsó. But after having experienced the benefits, I thought that no, this product is low priced. Tehát most már, hogy tudom, hogy milyen előnyöket tud számomra biztosítani, én sokkal többet is fizetnék érte. Now that I know what this product is giving me, I would pay it even more. I would buy it even for a higher price. Tehát lehet, hogy többe kerül, mint egy hagyományos kávé, viszont az az előny, amit biztosít, azok a hatások, amiket ez a termék tud, az sokkal értékesebb, mint az árkülönbség. So maybe this product costs more than other products on the market, but the benefits, the effects that it is going to give you cannot be compared.
Tehát javaslom, hogy gyűjtsd össze a kifogásokat, amiket az emberek szoktak megfogalmazni az első találkozás alkalmával, So I suggest that you collect the objections that people usually say during the first conversation. ugye? Gyűjtsd össze a legfontosabbakat, a leggyakoribbakat, és építs bele ezeket a prezentációdba. Collect the most important ones, the ones you hear more often, and make them part of your presentation. Emlékezz a két legfontosabb visszatartó erőre, ami általában az emberek fejében benne van. Remember the two most important things that are usually holding people back. Az egyik az, hogy én nem ilyen típusú ember vagyok, én nem lennék alkalmas arra, hogy sikeres legyek egy ilyen jellegű üzletben. The first is, I am not that kind of person. I'm not able to succeed in a business like that. Tehát igenis meg kell mutatnod neki azt, hogy igen, ő sikeres lehet. So yes, you have to show the other person that he can do it too. He can be successful. A másik pedig a pénz. The next one is money. Ugye, nem akarok pénzt veszíteni, nincs pénzem investálni egy ilyen jellegű üzletben. I don't want to lose money. I don't have money to invest in a business. Én azt hallottam, hogy az ilyen üzletekben nagyon sok pénzt lehet veszíteni. I heard that you can lose a lot of money in this kind of business. És lehet, hogy ezt nem mondja ki, de ez ott lesz bent a gondolatában. But maybe he's not telling you this. It is just inside his head. Tehát nagyon fontos, hogy ezt minden alkalommal el kell mondani, hogy itt nem veszhet pénzt, mivel nincs szükség pénzügyi investícióra. So it is very important that you underline during every meeting that he or she cannot lose money with this business. They don't have to invest money. Tehát az én tapasztalatom szerint a hatékony prezentációnak ezek a legfőbb kritériumai. So based on my experience, these are the most important parts, the most important criteria of a good presentation. És a legjobb, hogyha ezeket a tényeket, ezeket a gondolatokat történetekbe foglalod. And the best is if you can build this kind of information inside stories. Ugye, hiszen a hatékony üzlet, network marketing üzletépítés az igazából történetmesélés. Because the effective business building in network marketing is storytelling. Tehát gyűjtsd össze a történeteket, gyűjtsd össze a saját történeteidet, és gyűjtsd össze sikeres üzletépítőknek a történeteit, amik választathatnak bizonyos kifogásokra. So collect stories, your very own stories, the stories of successful business builders in your company, and maybe they can share, these stories will share information that can be interesting for your prospects. Tehát ma már több mint 10 millió They can give answers. Ma már több mint 10 millió törzsvásárlója van a DXN-nek, tehát biztos lehetsz benne, hogy rengeteg sztori áll rendelkezésedre. Today, DXN has more than 10 million members, so you can be sure that you will find interesting stories. Ugye? Az első az azzal kapcsolatos félelem, hogy én meg tudom-e csinálni. The first is about of the fear if you can do it. Ugye el szoktam itt mesélni az én kedvenc sztorimat. And this is when I tell my favorite story. Ugye az alattunk lévő legsikeresebb munkatárs ő egy buszvezető volt. The most successful business builder under us used to be a bus driver. Tehát nem aki a legmagasabb szinten van alattunk, hanem aki a legnagyobb forgalmat hozza a csapatunkba, egy buszvezető ápolónő házaspár volt. Not the one with the highest status in the business, but the one who is doing the most business is a couple of a bus driver and a nurse. Tehát, hogyha egy buszvezető ápolónő házaspár meg tudta csinálni, akkor hogy gondolhatod te, hogy te nem tudod megcsinálni? Mindenki meg tudja csinálni. If a bus driver and nurse couple could make it, could succeed in this business, then why do you think that you cannot? Tehát tanulj meg történeteket mesélni, So learn how to tell stories és használj történeteket, keres történeteket. and use stories. Go look for stories. Nyilvánvalóan legértékesebb a saját történeted, de bátran használd mások történeteit is. Obviously, the most valuable story is your very own, but you can use the stories of others. A lényeg az, hogy igaz legyen a történet, hiteles legyen a történet.
the important thing is that the story is true. They have to be true stories. Hiszen mi egy valós üzletben vagyunk. Because we are in a true business. Ugye, ahogy említettem, hogy készítsd el egy papíron a saját prezentációdat, készíthetsz magadnak további segédanyagokat is. Alright, I already mentioned that you have to write down your reasons for your presentation on a white sheet of paper, but you can use also other materials that help you. Ugye az egyik ilyen, én úgy hívom őket, hogy emlékeztetőkártyák. One of these is what I call reminder cards. Ugye, ahol csoportosíthatod például a történeteket. In these cards, you can write down the stories. Ugye? Tehát, hogyha van néhány ütős sztorid, néhány nagyon hatásos sztorid, akkor érdemes azokból egy ilyen kivonatot készítened. You can make groups of stories. If you have some very good sounding stories, you can write something down from them on these cards. És ezek a kis kártyák, ezek ott lehetnek nálad, ott lehetnek a zsebedben. So, and you write down the extract of these stories, and then you can keep these cards with yourself in your pocket. És még nem vagy elég profi, még nem vagy egészen magabiztos, akkor akár a beszélgetés közben feltűnés nélkül ránézhetsz ezekre a kártyákra. And maybe you are still not the professional, and it's okay if during the conversation you just take these cards and take a look at them. És eszedbe fog jutni, hogy hoppá, ezt a történetet, ezt még nem meséltem el, pedig ez nagyon ide illik. And these cards will remind you, oh, oops, I haven't told this story, but this is very good for our situation. Hiszen nagyon fontos, hogy az illetőnek a vélt vagy valós félelmeit tud kezelni. Because it is important that you handle the real or the imaginary fears of the other person. Ugye vizsgáld meg az erősségeidet, mikor a prezentációt tartod. Prezentációdat állítod össze, elnézést, mikor a prezentációdat állítod össze. When you are going to prepare your presentation, it is important that you examine your strength. Ugye? Én ugye nagyon sok szempontból hátrányból indulok veled szemben. I had a disadvantage in some points respect of what you have today. Például engem nem igazából érdekel a terméknek a háttere, a terméknek a működése. For example, I'm not very interested in the background of the product. I mean, how the product works. Ja, tehát soha nem szoktam beszélni a ganoderma összetevőiről, a ganoderma működéséről, mert nem érdekel, és nem érzem magam komfortosan abban a szituációban. And this is why I never talk about Ganoderma or the ingredients, because I don't feel comfortable in that kind of situation. Soha nem hallottál engem termékbemutató prezentációt tartani. You have never heard me making a presentation of products. És el kell, hogy mondjam, hogy a marketing terv sem igazából érdekel. And I also have to tell you that I'm not really interested in the marketing plan. Tehát nem szeretek így ilyen köröket rajzolni, meg a számokat magyarázni. I don't like drawing circles and explaining numbers. Oké, tehát hogyha te ezekkel szeretsz foglalkozni, akkor már is előnyben vagy velem szemben. And if you like this, then you will have an advantage now. Tehát vizsgáld meg, hogy mik az erősségeid, és arra fókuszálj. So go take a look at what are your strong points and focus on them. Oké, tehát az én egyik erősségem például az, hogy nagyon empatikus vagyok. One of my strong points is that I'm a very empathic person. Ezért az új jelöltek, azok valóban érzik azt, hogy én megértem őket. So my new prospects really feel that I understand them. És ez egy előny. And it is a huge advantage. Mert ezért meg tudnak bennem bízni, és tudják, hogy érzik azt, hogy tudunk közösen együtt dolgozni, mert én megértem őket. Because they feel that they can trust me and I understand them, so we can work together. Okay? Tehát amikor összeállítottam a saját prezentációmat, akkor az erősségemre fókuszáltam. So when I prepared my own presentation, I focused on what I'm strong in. És úgy mutattam be ezt az üzletet, hogy én megértem őt, hogy én érzem azt, hogy ő milyen szituációban van.
And I presented the opportunity, making the other person understand that I understand him, I know the situation. És ugye az emberek mindig emberekhez csatlakoznak, nem cégekhez. And people join people, they don't join the company. Én azért csatlakoztam az én szponzoromhoz, mert van neki egy olyan erőssége, amire nekem nagyon szükségem volt. I joined this business because my sponsor has a strong point, a strength that I don't have. Tehát azért választottam szponzoromnak Jane-t, mert ő mindent tud a Ganodermáról. I chose Jane Yao as my sponsor because she knows everything about Ganoderma. Oké? Tehát vizsgáld meg az erősségeidet, és amikor a prezentációt rakolod össze, akkor az erősségeid legyenek előtérben. So go and take a look at your strong points, and when you prepare your presentation, highlight these points. Ha annak idején nekem azt mondta volna a szponzorom, hogy László, csak akkor lehet sikeres ebben az üzletben, ha mindent megtanulsz a Ganodermáról, akkor el se kezdtem volna. If back then my sponsor told me, Laszlo, the only way to succeed for you is that you learn everything about Ganoderma, I wouldn't have joined. De szerencsére nem volt meg ez a szituáció, nem történt ilyen. But luckily this was not the situation. És avval foglalkozhatok, amit én szeretek csinálni. And I can do what I like doing. A jó hír az, hogy nálad is ugyanaz a szituáció. Úgy csináld, ahogy szeretnéd. The good news is that you are in the same situation. Do it as you like to do it. Viszont nagyon fontos, hogy folyamatosan kontrolláld magad és fejleszd magad, hogy hogyan tudod a legjobbat kihozni abból a rövid prezentációból, amíg rád figyelnek. But it is very important that you observe and develop yourself constantly about your presentation, how you can make it even better. Az én javaslatom az, hogy ne próbálj, ne akarj senkit meggyőzni. I suggest that you don't try to convince anyone. Mert lehet, hogy te egy profi eladó vagy, és mindent el tudsz adni. Because maybe you are a professional salesman and you can sell anything. És úgy működsz, mint egy úthenger, és mindenkin átgázolsz. And you're working kind of like a bulldozer and going over everyone. De nem az a cél, hogy meggyőzd az embereket, hanem az, hogy ők maguktól megvegyék ezt a lehetőséget. But the goal is not to convince everyone, but that they buy the opportunity for themselves. Tehát nagyon sok jó értékesítőt láttam már a network marketing üzletben. I have seen many very good salesmen in the network marketing business. Akik viszonylag gyorsan fölépítettek egy nagy csapatot. Who built up a very, very big team in a very short time. De ez a csapat nem működött önállóan. But that team was not working alone. Mert a szponzor igaz, hogy eladta nekik ezt a lehetőséget, de ők nem vették meg. Because the sponsor sold them the opportunity, but they themselves did not buy it. Oké? Tehát információt osztunk meg, lehetőséget adunk arra, hogy az illető megvegye, de ne győzz meg senkit. So we are sharing information, we are giving an opportunity to the other one to buy this opportunity, but we are not convincing anyone. Tehát add meg neki a lehetőséget, hogy ő meg tudja saját magát győzni. Give him the opportunity to convince himself. Meg kell tanulnod azt, hogy ha jobban akarod magad érezni, hogy nem fókuszálsz olyan dolgokra, amire nem lehetsz hatással. In order to feel better, you have to learn to let go of what you cannot influence. Nagyon sokat utaztam ezzel az üzlettel, és nagyon sokszor tapasztaltam azt, hogy az emberek, a vezetők panaszkodnak a jelenlegi szituációra. I have traveled a lot with this business, and very often I noticed that the business builders were complaining about the actual situation. De ez mind olyan szituáció, amire nem lehetünk hatással. But these are all situations we cannot influence. Nem lehetünk arra hatással, hogy egy adott országban éppen hogy működik az árfolyam. We cannot influence how the money is going in a country. Ugye, hogy működnek az adott országra vonatkozó törvényi szabályok. How exchange rates are changing or what are the regulations in a certain country. Oké, tehát ezeket el kell engedned, és arra kell fókuszálnod, amire igazából hatással lehetsz.
So let go of all of these and focus on what you can really have an influence on. Azt kell, hogy mondjam, hogy nem lehetsz igazából a hatással, hogy valaki meghozza a döntését, hogy ő meg akarja csinálni ezt az üzletet. I have to tell you that you cannot influence if the other person decides to do this business. Igazából egyetlen egy dologra lehetsz hatással. Honestly, there is only one thing that you can influence. Ezt elmondom még egyszer, igazából csak egyetlen egy dologra lehetsz hatással. I repeat, there is only one thing that you can influence. Hogy hány embernek mutatod meg ezt a lehetőséget. To how many people you show this business opportunity to. Tehát ennek kell lenni a fókuszpontodnak. And this is what you have to focus on. Ugye? Valaki eljön hozzám és azt mondja, hogy László, nekem ez az üzlet nem működik, kérlek segíts. Someone comes to me telling me, László, this business is not working for me. Please help me. Azt szoktam mondani, hogy elnézést kérem, de nem tudok neked segíteni. I usually answer like that. I'm sorry, I cannot help you. Nem tudok segíteni, mert amit kérsz, az túl általános. I cannot help you because what you are asking is really a generic question. Nagyon szeretnék neked segíteni, ezért egy kérésem van. I would really like to help you, so I'm asking something from you. Kérlek, gyere vissza egy hét múlva, és egy hét múlva mondd el nekem, hogy mi történt az üzletedben az előző héten. Please come back to me next week and tell me what you had done for your business during the week. Igen. És akkor tudok majd neked segíteni. And this way I can help you. Az emberek többsége nem jön vissza egy hét múlva. Most people don't come back to me after a week. Mert magától rájön a válaszra. Because they themselves realize what is the answer. Ugye a válasz az, hogy azért nem működik az üzlete, mert nem csinálja. The answer is the business is not working for him because he is not doing it. Hogyha nem mutatod meg senkinek ezt a lehetőséget, akkor nyilvánvalóan nem fog működni. If you don't show the opportunity to anyone, it is obviously not going to work for you. Ha nem akarsz tanulni, ha nem tanulsz folyamatosan abból a hibákból, amit elkövetsz a beszélgetések során, akkor nyilvánvalóan nem tudsz fejlődni. If you are not willing to learn, if you don't want to learn from the mistakes that you make during the conversations, the presentations, it is not going to work for you. Hogyha igazán sikeres akarsz lenni ebből az üzletben, és igazán hatékony akarsz lenni, akkor egyetlen egy dologra kell fókuszálnod. If you really want to reach success in this business, then you have to focus only on one thing. Hogy hány embernek mutatod meg ezt a lehetőséget nap mint nap. How many people you show the business opportunity to day by day. Ugye nagyon alaposan tanulmányoztam a network marketing üzletet, és rájöttem arra, hogy mi az a pont, ami a leginkább megkeseríti, úgymond az üzletépítők életét. I have deeply studied the network marketing business, and I was looking for the point which is the worst point for most business builders. Mi az a pont, amiért a legtöbben abba hagyják az üzletépítést? Which is the bitter point for most of them, which is the point where they quit doing the business. És ez a pont, ez egy kérdés, amit a jelöltjei tesznek föl neki, sajnos nagyon gyakran. And this point is a question that prospects very often ask. Ez egy nagyon gonosz kérdés tud lenni, hogyha ezt nem tudod kezelni megfelelő módon. It can be a very bad question if you don't know how to handle it. Ugye ez a kérdés úgy hangzik, hogy te mennyit keresel ezzel az üzlettel? And this question sounds like this. How much do you earn with this business? Ezt a kérdést szeretik legkevésbé az üzletépítők, ha nem tudják rá a helyes választ. This is the question that most business builders least like receiving if they don't know how to handle it. Ugye, nézzünk egy nagyon egyszerű szituációt. Let's see a very simple situation. Még csak most kezdted el azt az üzletet, mondjuk 2 hónapja vagy benne. You have just started the business, maybe you are here since 2 months. Nagyon lelkes vagy, és minél több emberrel meg akarod osztani ezt a lehetőséget.
You are really enthusiastic about it and you would like to share it with everyone. És ők pedig fölteszik neked ezt a kérdést, hogy hát mennyit keresel vele az üzlettel. And then they ask you, how much do you earn in this business? És ugye itt ez egy rossz érzés indul benned, hiszen nem keresel még ebben az üzlettel semmit, hiszen csak most kezdted. And you start feeling very bad because you are still not earning with this business. You have just started. Ennél rosszabb ugye csak az lehet, hogyha már esetleg itt vagy 1-2 éve, de mivel nem vagy eléggé aktív, ezért ugyanott vagy, mint egy kezdő, nem keresel semmit. Worse than that is when you are here since 1 year, 2 years, but you are not active enough and still you are not earning money. Tehát kellene erre valamit válaszolni. So you should answer something to this question. Ahogy látom, erre egész iparág épült a network marketingen belül, hogy tud kezelni egy ilyen kérdést. As I see, there is a whole big industry based on this question inside the network marketing business, which want to tell you how to handle this question. Ugye, szemináriumokat tartanak kizárólag ezzel kapcsolatban, könyvek születtek ezzel kapcsolatban. They have written books, they have courses to teach you how to answer this question. Tanulmányoztam ezeket a kiadványokat, és nem igazából tetszettek a javaslatok, a válaszjavaslatok. I have studied these books and I have to tell you that I don't like the suggested answers. Mert valahol mindegyik a mellébeszélés irányába ment. Because they are all trying to avoid a real answer. Oké, tehát kellett kreálnom egy valós választ erre, és amióta nekem ezt a kérdést például fölteszik, akkor nagyon egyszerűen tudok rá válaszolni. So I had to create an honest, a true answer to this question. És nyilvánvalóan nagyon egyszerű választ tudok adni neked is, aki esetleg még nem keresel vele az üzlettel pénzt, és fölteszik neked ezt a kérdést. And I can give you the answer also to you who just started the business and are still not earning money with it. A legfontosabb az, hogy tudnod kell, hogy nem szabad kényelmetlenül érezni magadat egy percig sem, hogyha felteszik neked ezt a kérdést, és te még nem keresel semmit. The most important thing is that you have to know that you don't have to feel uncomfortable when you receive this question and you still don't earn money with the business. Hiszen aki föltesz neked egy ilyen kérdés, annak valószínűleg fogalma sincs arról, hogy működik a network marketing üzlet. Because the person who is asking you this question has no idea about how a network marketing business is working. Nézzük a választ. Let's see the answer. Tehát megkapod ezt a kérdést. You are asked this question. És a következőt mond rá. And answer the following way. Tudod, ez egy network marketing üzleti lehetőség. You know, this is a network marketing business opportunity. Ez nem egy piramis játék, ez egy korrekt network marketing üzleti lehetőség. It is not a pyramidal scheme, it is a real opportunity. És mint egy korrekt network marketing lehetőségnek a legfontosabb tulajdonsága az, hogy a te leendő jövedelmed semmilyen viszonyban nincs az én jelenlegi jövedelmemmel. And since this is a real correct network marketing business opportunity, how much you can earn in the future is not related in any way to what I am earning today. Tehát az, hogy te mennyit kereshetsz ezzel az üzlettel, az kizárólag rajtad múlik, és semmi köze ahhoz, hogy én mennyit keresek vele. So the amount of money that you can make with this business doesn't depend on how much I am earning today. Tehát, hogyha arra vagy kíváncsi, hogy ebből az üzleti lehetőséggel lehet-e pénzt keresni, akkor a válaszom nagyon egyszerűen az, hogy igen. So if you are wondering if you can make money with this business opportunity, my answer is yes. Ugye, a cégünk több mint 27 éve működik. Our company has been in the industry for more than 27 years. Több mint 10 millió regisztrált tagja van. We have more than 10 million registered members. És nagyon-nagyon-nagyon sokan vannak, akik ezzel nagyon komoly pénzeket tudnak keresni. And we have many members earning a lot of money with this business opportunity. De ez a jövedelem minden esetben
a hálózatuk által generált forgalomtól függ. But this income depends on the turnover that the network, that their network is generating. És ahogy már bemutattam neked, hogy mekkora a piac, ami rendelkezésünkre áll, ezért ennek a jövedelemnek igazából nincs felső korlátja. And as I have showed you how big the market is, the market we are working with is, you can understand that there are no limits to how much you can earn. Tehát egyetlen egy dologtól függ az, hogy te mennyit fogsz ebbe az üzletbe keresni, mégpedig az, hogy milyen hatékonyan és milyen aktívan végzed ezt a munkát. Your income depends only on one thing, how efficiently you do this work. Tehát teljesen irreleváns az, hogy én jelen pillanatban mennyit keresek a te jövőbeni jövedelmezhez képest. So how much, the amount that I am earning today is not relevant regarding how much you can earn in the future. Okay. Tehát fogad jó érzéssel az ilyen jellegű kérdéseket, és válaszold meg bátran. So feel comfortable in this situation and answer this way, this question. Próbáld elsajátítani azt a módszert, hogy mindig harmadik személyről beszélj a prezentációdban. Try to learn the method of talking always about a third person during your presentation. Mondok erre egy nagyon egyszerű példát. I will give you a simple example to this. Fölmerül a beszélgetés során például egy egészségügyi probléma. During the conversation, someone is sharing a health concern with you. Ilyen gyakran előfordul, hiszen egészséges termékekkel dolgozunk. And this happens quite often because we are working with healthy products. Tehát például valaki azt mondja, hogy van neki egy bőr problémája. So maybe someone is talking about a skin problem. És nyilvánvalóan a tapasztalat alapján tudod, hogy erre az ilyen típusú bőr problémára nagyon hatékony lehet mondjuk a szappanunk. And you know, based on your experience, that this kind of skin problem could be easily resolved using the soap. Ugye, akkor nem azt mond neki, hogy nekünk van egy fantasztikus termékünk, egy szappan, használd ezt, és neked működni fog. So, but don't go saying like, you know, we have a fantastic soap that could resolve this problem, use it and you won't have this problem anymore. Ugye, mert ez eladás. És az emberek nagyon utálják azt, hogyha valaki el akar nekik adni valamit. Because this is selling something and people hate when someone is trying to sell them something. Viszont nagyon szeretnek vásárolni. But people really love purchasing. Ezért a helyes válasz a következő. So this is why the good answer is the following. Értem a problémádat, láttam már hasonló ilyen eseteket. I understand your problem. I have seen problems like this before. Van egy barátom, akinek ugyanilyen bőr problémája volt. I have a friend who used to have the exact same problem, the skin problem. Olyan szappanunkat használta, és neki rendbe jött ettől. He started to use our soap and his problem disappeared. Okay. Garantálom neked, hogy az illetőt érdekelni fogja a szappan, hogyha így veszeted föl. I can guarantee that your prospect, the other person, will be interested in the product if you are talking about it this way. Viszont, hogyha megpróbálod neki eladni, és megpróbálod neki bizonygatni, hogy ez mennyire jó lehet neki, sokkal kisebb ennek az esélye. But if you start selling it, try to say why it could be good for him or her, I can guarantee you that she will be less interested. Tehát gyakorolj, és próbálj meg mindig harmadik szeméről beszélni. So practice and talk always about a third person. Volt egy barátom, aki nem tudta magáról elképzelni, hogy ő sikeres lehet a network marketing üzletben. I had a friend who couldn't see himself as a successful person in the network marketing business. Mert ő nem szeret beszélni, nem szeret az emberekkel kommunikálni. Because he doesn't like to talk, he doesn't like communicating with people. Viszont rájött arra, hogy nem is szükséges ez. Then he realized that it's not necessary. Elég, hogyha videókat küld embereknek, és a videók majd helyette beszélnek. It is enough to send videos to people because videos will speak instead of him. Jó? Tehát legyenek történeteid harmadik szeméről.
So have stories in third person. Ugye, mindig az emberek próbálják megtudni azt, hogy mi lehet a hibá abban, amit csinálnak. People usually try to understand what mistakes they are making. Ugye az egyik kritikus probléma a network marketing üzletben az, hogy túl sokat beszélünk. One of the most common problems in the network marketing business is that we talk too much. Ez mindenkivel előfordulhat. It can happen to anyone. Hiszen lelkesek vagyunk, hiszen hiszünk ebben a lehetőségben. Because we have this enthusiasm and we believe in this opportunity. És hogyha azt látjuk az új jelöltön, hogy nem elutasító, hanem érdeklődő, akkor így föl tudjuk magunkat pörgetni. And when we notice that our prospect is interested, we go talk with a higher speed. És nem is vesszük észre magunkat, és már egy órája beszélünk egy levegővétellel. And we, without noticing it, we are talking for hours without breathing. És ez ugye nagyon, nagyon ijesztő lehet az új jelölt számára. But that can be very scary for the prospect. Tehát tanulj meg megállni. So learn how to stop. Nem kell elmondani az első alkalommal mindent. You don't have to tell everything the very first time. Yeah. Ami fontos, hogy jól érezze magát ebbe a beszélgetésbe, és a végére el tudja képzelni azt, hogy ezt meg tudja csinálni. It is important that your prospect feels nice in that situation, and that at the end of your meeting, the prospect can imagine himself doing the business. Ugye, az előző videóban részletesen beszéltem arról, hogy mennyire fontos, hogy amikor majd hazamegy, meg tudja védeni a döntését. In my previous video, I have already told you how important it is when the prospect goes home and defends his decision. Tehát erre is lehetőséget kell biztosítanod, erre a fókuszra is lehetőséget kell biztosítanod majd a prezentációdban, hogy ő valóban rendelkezzen azokkal az érvekkel, hogy majd meg tudja védeni a döntését. And this is why it is important that during your presentation you have time for this kind of situation, so he can have the reasons to defend his decision once home. És befejezésül talán a legfontosabb. And before I close, maybe the most important thing. Tudnod kell azt, ugye, hogy hogyan működik az ember. You have to know how people are made up. Nagyon sok információt meg tudsz vele osztani, de valószínűleg ő ebből semmire nem fog emlékezni néhány nap vagy néhány hét múlva. You can share a lot of information, but in a couple of days, people won't remember everything. Will remember only a small part. Ugye, nem fog emlékezni a cégnek a nevére, nem tudja majd kimondani, nem fog emlékezni a ganodermára. They won't remember the name of the company. They won't be able to remember how to pronounce Ganoderma. Talán a kávé árára emlékezni fog. Maybe they will remember the price of the coffee. De amire biztosan emlékezni fog az, hogy milyen érzéseket generáltál benne. But what they will really remember is the emotions that you generated. Arra fog emlékezni, hogy egy agresszív értékesítő robottal beszélgetett kényszerből. They will remember that they talked to an aggressive salesman robot. Vagy pedig arra fog emlékezni, hogy egy kellemes beszélgetése volt valakivel, aki megosztotta vele, hogy ő miben hisz. Or will they remember that they had a nice conversation with a nice person who shared what he believes in? Egy empatikus emberrel beszélgetett, aki megértette az ő érzéseit, a gondolatait. An empathic person who understood his feelings or his way of thinking. Ugye azt gondolom, hogy nem kérdés az, hogy melyik típusú emberrel szeretném majd folytatni a beszélgetést. I think it is no question which type of person would they prefer to have another conversation with. Tehát fókuszálj arra, hogy jó érzéseket generálj az új jelöltedbe. So it is very important that you focus on leaving the other person with good feelings. Mert nem az a cél, hogy legyőzd őt, hogy meggyőzd őt. Because you don't have to win in that situation, you don't have to overcome the other person. Hanem az a cél, hogy egyetértsetek abban, hogy ez egy jó lehetőség.
The goal is to see it the same way, that this is a good opportunity. Oké. És fontos tudnod, hogy ez egy nagyon egyszerű üzlet. It is important that you know that this is a very simple business. Ahhoz, hogy fölérj a csúcsra, ahhoz csak 20 embert kell találnod. In order to reach the top, you only have to find 20 people. 20 embert, aki ugyanabban hisz, amiben te. 20 people who believe in the same thing that you believe in. Egyet kell értened azzal, hogy ez egy nagyon alacsony szám. You have to agree with me. This is a very small number. A kihívás az, hogy sajnos nem tudjuk azt, hogy ki lesz az a 20 ember. The challenge is that we don't know who these 20 people are going to be. Ezért nagyon sok emberrel kell megosztanod ezt a lehetőséget, ezt az információt. So we have to share the information with many people. Ezért nem mindegy az, hogy hogyan érzed magad, miközben megosztod ezeket az információkat. And this is why it is important the way you feel while sharing the information. Tehát ezért nagyon fontos, hogy egy olyan saját prezentációt állíts össze, amit szeretsz csinálni, amiben jól érzed magad. This is why it is important that you have a presentation that you like, that you feel good presenting. És akkor nem fog jelenteni számodra problémát az, hogy mindig megoszd az információkat. And then it won't be a problem for you to share the information with others. És hogyha nagyon sokkal megosztod, akkor nagyon könnyen meg fogod találni azt a 20 embert. And once you have shared it with many people, it's going to be easy for you to find these 20 people. Köszönöm, hogy meghallgattad a mai videónkat, és hamarosan találkozunk a következőben. Thank you for listening to the video of today, and see you next time. Vedd elő a papírt, és állítsd össze a saját prezentációdat. Take that white sheet of paper and start writing down your own presentation. Találkozunk a következő videóban. See you in the next video.